Üdvözöllek, Horvátné Balogh Éva vagyok. Győzd le a dadogásod a 10 részből álló lecke sorozatom segítségével, nem kell utaznod sehova, otthon tanulhatsz, a leckéket postán küldöm el, és ígérem, hogy rendszeres napi 20 perc gyakorlással jelentős eredményeket érhetsz el. Idézzük fel Haiszopósznak a libáról és az aranytojásról szóló meséjét. Egy parasztember az egyetlen libájának a fészkében egy reggel talál egy aranytojást. Először nem akarja elhinni, hogy ez téles színarany, ezért elviszi felbecsültetni. Aztán másnap reggel is talál a fészekben egy tojást, és ezután minden reggel első útja a fészekhez vezet. Még mindig kételkedik abban, hogy ez valóban ő vele történik, nem igazán akarja elhinni. Rövidesen ezekből az tojásokból mesésen meggazdagszik. A felnőtt dadogók azzal az adottsággal születnek, hogy stressz esetén megfeszülnek a hangszalagjaik. Ha ez a feszültség elér egy szintet, akkor már nincs beszéd, csak dadogás. A hangfelvételen a beszédem azért akadt meg, mert átléptem a beszédküszöböt. Ezt akkor még nem tudtam, csak éreztem, ha tovább erőlködök, beszédre nem, csak dadogásra leszek képes. Ma már tudom, hogy megakadás esetén nem elég elhallgatni, stoppot adni a beszédnek, hanem rendezni kell a sorainkat, vagyis lejjebb vinni az alapfeszültségi szintet, hogy maradjon mozgásterünk a beszéd folytatására. Tarts velem! Ismerd meg azt a módszert, aminek a segítségével megtanultam hosszú távon a beszédküszöb alatt maradni. Nem ígérek könnyű, gyors módszert, de ha következetes maradsz, akkor tartós eredményeket érhetsz el.